kell, ami érdekel, én gondolok rá. Hol van? Kezdő mi jöjjön? Az ablakból és utána. Ki az, aki az ajtó közelében mert és nem. Mindjárt jön a jó rész. Gyuri, a gyufádat nehogy elveszíts. Na, énekelj! Mindjárt jön a jó rész, akkor mit énekeljél? Ne! Engem ne! Hát teged utálunk. Én köptem le az előbb? Én gondolok rád, és rólad elmondom sok éjjel. Én még akkor nem tudtam, soha nem mondtam el, de szívem küldöm a levélem. Én gondolok rád! Ilyen most is bennem él. Azok 100-szor is érgek, tényleg sírom el, én gondolok rád. Na nem csak mi. Na jó. Most beszéltünk Kosiával, is sütöttem neki. Igen? Olyan, mint így most. Az effekteket nem. Hát teljesen jóban vagyunk még, de még csak 2 óra. Nem bánom, csak nézd, vesztek fel.